Baranya megyéből máshogy jöttünk. Mindannyian Budapestről jöttünk. És a csapatunk pedig a Kispesti Tűzoltók néven indult a versenyen. Az atomerőmű tűzoltóságáról érkeztünk. Mi mindnyájan a budavári őrsről, az első kerületi tűzoltóságról érkeztünk. A Budapest Mentőszervezetnek a kötéltechnikai mentőcsapata. A csapatunk minden tagja a 8. kerületi tűzoltóságnak az állománybeli tagja. Gyakorlatilag most a teljes mentőcsapat állománya itt van és részt vesz ebben a nemes megmérettetésben. Gondoltuk, hogy itt is megmérettetjük magunkat egy olyan környezetben, ami eltérő a megszokottaktól. Találkozunk ugyanolyan csapatokkal, mint amilyenek mi vagyunk. És mindenféleképpen tanulni szeretnénk a versenyen látottakból. Egyik szervező az Égető Szilárd tűzoltó főhadnagy, szintén a 8. kerületből, ezért őtőle hallottunk és kötelezőnek tekintettük az indulást. Csapatunk tagjai egytől egyig ízig-vérig nők. Úgy döntöttünk, közösen megbeszélve, hogy szeretnénk részt venni ezen a versenyen. Ugyanazok a szabályok és kitételek vonatkoznak ránk is nőkre. Semmilyen könnyítés nem lesz semmilyen helyszínen. A feladatokat nem tudjuk természetesen, azt titokba tartják a szervezők előttünk, azok ott fognak kiderülni a helyszínen, mert ez is egy felmérés, ugye, hogy a csapat hogy fog reagálni az adott feladatra. Személy szerint én az óriás kereket várom nagyon. Nagyon technikásnak fogom tartani a rakpartot. A helyszínek közül pedig a rakpart, illetve természetesen az óriáskerék az, ami a leginkább mozgatja a fantáziánkat, amire a leginkább kíváncsiak vagyunk. Zsúfolt környezetben viszonylag magasról szűk időkorláton belül kell a mentést végrehajtani. Az a legizgalmasabb és a legfélelmetesebb számunkra. A Rókahegy mindenféleképpen az nagyon egy izgalmas, hiszen az egy gyönyörű festői tájkép, aztán még ott szerintem nem sokan mentettünk. Négy feladaton vagyunk túl, mindegyikből nagyon-nagyon sokat tanultunk, nagyon sok pozitívumot osztottak meg velünk a szervezők, a bírók, amiből levontak a megfelelő következtetéseket. Hát a csapat egészen rendesen elfáradt. A feladatok nagyon jól voltak kitalálva, életszerűek voltak a gyakorlatok. Rengeteget tanultunk, rengeteget tapasztaltunk, és végig tudtuk csinálni a versenyt. Úgyhogy én nagyon-nagyon büszke vagyok a fiúkra. A csapat teljes mértékben helytált, minden egyes állomáson megoldottuk azt, amit meg kellett. Nagyon jó feladatok voltak, tehát olyanok, amikre gondolkozni kellett, meg kellett oldani, technikai tudás kellett hozzá, mentőképesség kellett hozzá. A nap legnehezebb része az volt, hogy nagyon korán kezdtünk és nagyon későig tartott, tehát rendkívüli módon elfáradtunk a végére. Ez a szervezőknek is nagyon szépen meg szeretnénk köszönni, hogy a napunk egészét kitöltötték ezzel a csodálatos rendezvénnyel. Mindegyik helyszín nagyon jó volt, a kedvencünk nyilvánvalóan az óriáskerék volt, elképesztő környezetben. Kötéltechnikai mentőverseny. Bajnoka a 8. kerület. Ha jövőre újra szervezik ezt a versenyt, akkor mindenféleképpen szeretnénk megint elindulni. Hát valószínűleg lesz, reméljük lesz, és igen, benevezünk. Úgyhogy mi mindenképpen tervezünk jövőre is elindulni. Amennyiben lesz következő verseny, ugyanígy nevezni fogunk, és szeretnénk rajta részt venni. Ezt tovább kell vinni, ezzel mindenki egyetért.